Egyre kisebb az esély arra, hogy december 9-én pozitívan döntsenek Szerbia Európai Uniós tagjelölti státuszáról. Fontos a Szeged-Röszke-Baja vasútvonal újjáélesztése, nyilatkozta Pásztor István tartományi gazdasági titkár. Január 1-től zöld kártya nélkül utazhatnak a szerbiai sofőrök az Európai Unió területén. A szabadkai fiatalok nem elég tájékozottak a HIV vírus terjedésével kapcsolatban. Jó estét kívánok, Önök a Pannon TV híradóját látják. Egyre kisebb az esélye annak, hogy december 9-én pozitívan döntsenek Szerbia Európai Uniós tagjelölti státuszáról. Lapértesülések szerint ugyanis a koszovói összeütközések fokozódása miatt szinte biztos, hogy 10 nap múlva nem adnak zöld fényt az ország jelöltségére. Elemzők szerint Németország sem változtat könnyen a jelenlegi határozott nemleges álláspontján. Egyre többen vannak azon a véleményen, hogy Szerbiának az EU tagjelöltség megszerzésére reális esélye csak jövő márciusban vagy áprilisban lehet, és kizárólag akkor, ha rendezi a Koszovóval kapcsolatos problémát. Božidar Djelić kormányalelnök azonban bizakodó. Újságíróknak azt nyilatkozta, szerinte már az uniós állam és kormányfők december 9-i összejövetele előtt 5-én is dönthetnek Szerbia további sorsáról. Zombor után ma Kishegyesen tartott fogadónapot a Szabadkai Magyar Főkonzulátus a jövő év 1-től minden kedden terepen is átveszik a honosítási kérelmeket. A Szabadkai Magyar Főkonzulátuson eddig több mint 15 ezeren adták át honosítási kérelmüket, itt a kishegyesi fogadónapon pedig mintegy 30 ügyfélre számítanak. A kishegyesiek szerint megkönnyíti a dolgukat, hogy helyben is igényelhetik a magyar állampolgárságot, és nem kell messzire utazniuk. Nagy könnyítés, nem kell időpontot kérni Szabadkán, újból oda menni téli időbe. Jó. Sokkal könnyebb és egyszerűbb, nem kell utazni, várakozni, és helyben. Nem veszít az ember annyi időt, mert különben legalább egy nap rámenne erre, és én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó megoldás. A kishegyesiek körében nagy volt az igény a fogadónap iránt. A község vezetői ezért vették fel a kapcsolatot a főkonzulátussal. A Vajdasági Magyar Szövetség helyi szervezete, illetve hát a helyi közösség és az önkormányzat, ahol jelen vagyunk, igyekezett ezekre az igényekre választ találni, segíteni ezeket a folyamatokat, hogy a kishegyesi polgárok át tudják adni a honosítási kérelmeiket, minél egyszerűbben, minél gyorsabban. Szabadkán eddig 7000-en tették le az esküt, 1000 személy pedig már a magyar út levelet is megkapta. A konzulátus munkatársai januártól folyamatosan járják majd a terepet. Terveink között szerepel, hogy jövő évtől minden kedden, tehát minden hét kedjén tartunk ilyen terepi kérelem átvételt. Alapvetően, hiszen a legfontosabb együttműködő partnerünk a CMH, ezért a CMH irodákra támaszkodva szervezzük ezeket a terepi kérelem átvételeket. Januártól Zentán, Adán, Temerinben, Nagybecskereken és Bács-Fekete-hegyen is tartanak majd fogadónapot. A főkonzul kiemelte még, a terepi munkát ott végzik, ahol erre igény mutatkozik. Az egész régió fejlődése szempontjából fontos a Szeged-Röszke-Horgos-Szabadka-Csikéria-Bácsalmás-Baja vasútvonal újjáélesztése, jelentette ki Pásztor István tartományi gazdasági titkár. A vasútvonal felújításáról szóló szegedi konferencián Pásztor kiemelte, elfogadhatatlan, hogy az eurórégión 4 európai jelentőségű közlekedési útvonal halad át, ám ezek között nincs keresztirányú kapcsolat. Összekötné a Tiszát a Dunával, azért volna fontos, mert ezen a vasúton keresztül például a szeged-bajai kapcsolattartás az mintegy 100 kilométerrel rövidebb volna. Azért volna fontos, mert nem minden Budapest érintésével bonyolódna. A Budapest és Belgrád közötti 400 kilométeren jelenleg nincs kelet-nyugati irányú vasúti összeköttetés. Az elképzelések szerint Szeged, Szabadka és Baja között 160 kilométeres óránkénti sebességű korszerű vonal épül neki. Két fázisban mintegy 280 millió euróból építhető föl. Azért két fázis, mert az első fázis, amelyik
nem tartalmazza ennek a vonalnak az elektrifikálását, az mintegy 160 millió euróba kerülne. Ugyanennek a vonalnak a második lépésben történő elektrifikálása pedig még plusz 120 milliót venne igénybe. A vonal kiépítéséhez több mint 70 kilométernyi pálya felújítására, illetve Szabadka és Bácsalmás között egy 25 kilométeres új szakasz kiépítésére lenne szükség. A beruházás kiterjedne 15 vasútállomás vagy megállóhely építésére, illetve felújítására is. Január 1-től zöld kártya nélkül utazhatnak a szerbiai sofőrök az Európai Unió területén. Az autók bejegyzésekor a tábla mellett regisztrációs matricát is adnak, ez helyettesíti jövő évtől a zöld kártyát. Nem csak az Unió 27 országában lesz érvényes, hanem Horvátországban, Svájcban, Norvégiában és Izlandon is. Zöld kártyára csak Bosznia-Hercegovinában és Macedóniában lesz szükség, mert ezek az országok nem írták alá a nemzetközi egyezményt. Európának megvannak az eszközei a pénzügyi válság kezelésére, azonban gyors és határozott lépéseket kell tennie, mondta Barack Obama. Az amerikai elnök az Európai Tanács, valamint az Európai Bizottság elnökét és az EU kül- és biztonságpolitikai főképviselőjét fogadta. A megbeszélésen elhangzott, a pénzügyi válság európai ügy, de kedvezőtlen hatást gyakorol az amerikai gazdaságra is. A nehézségek ellenére az Európába irányuló amerikai export az év első 9 hónapjában 15%-kal nőtt az előző évihez képest. A szabadkai fiatalok nem elég tájékozottak a HIV vírus terjedésével kapcsolatban. Egyebek mellett ez derült ki a Szabadka főterén megtartott figyelemfelkeltő és oktató megmozduláson, amelyet a december 1-i AIDS ellenes küzdelem világnapja kapcsán szerveztek. A helyszínen ingyenes HIV tesztelést is végeztek. Körülbelül 30 fiatal vizsgáltatta ki magát. Szabadkán nemrég a börtönben kezdték meg az ingyenes HIV-tesztelést. Ott 40 fogvatartott jelentkezett a vizsgálatra. Most elsősorban a helyi fiatalok számára biztosítottak ingyenes tesztet. Ezt a prevenciót nagyon jó csinálni a fiataloknak, de tesztelés kellene csinálni az idősebb korba is, szóval 30-35-40 év. Mert lehet sok év, hogy semmi szimptom nincs, és az ember él a HIV-vel. Az aktivisták válaszoltak a járókelők kérdéseire. Elsősorban arra hívták fel a figyelmet, hogy a legjobb védekezés a megelőzés. Kell sok információt adni, hogy megértsék, hogy hogyan lehet fertőzni HIV-vel, és hogyan nem. És mennyire a tesztelés, szóval mennyire fontos a mai napon, meg ugye egész éven át. A világon 34 millió HIV pozitív személy él. Szerbiában jelenleg 2593 fertőzöttet tartanak számon, 70%-ukat Belgrádban. Északbácskában 51 éjszel fertőzött ember él, ebből 4-en Topolyán, a többiek Szabadkán. Rekordot döntöttek a Szabadkai Magyar Tannyelvű Tanítóképzőkar hallgatója mai véradási akción, amelyre mintegy 50-en jelentkeztek. A fiatalokat elsősorban a segítőkészség motiválja, tudtuk meg a helyszínen. Testünkben átlagosan 5,5 liter vér található, ebből kevesebb, mint fél litert vesznek el egy véradás alkalmával. Véradó lehet mindenki, aki egészséges, elmúlt 18 éves, de még nincs 65, valamint testsúlya meghaladja az 50 kg-ot. Mi ösztönzött, hogy véradó legyél? Tehát elsősorban segítségnyújtás, másoknak tudok segíteni ebben, illetve nem rossz, néha ugye kapunk egy ilyen általános kivizsgálást, hogy minden rendben van-e a vére és ilyen dolgok, úgyhogy ezt néha jó megtenni. Te már adtál vért, milyen érzés, hogy érzed most magad? Egy kicsit még gyenge vagyok, de a szem is vagy kárpótol. Először adok vért. Miért? Hát van ez az akció, és akkor gondoltam, hogy én is segítek azoknak, akiknek szükségük van vére. Félsz tőle? Hát egy pici izgalom van bennem, de nem félek. Féltél tőle első alkalommal? Hát egy kicsit féltem azért, de nem volt veszélyes. Úgy gondolod, hogy rendszeres véradó leszel? Persze, persze. Ameddig bírok, addig adok. Adok vért, mert nézni. Mi a jó benne? Hát, hogy ezen másokon is segíthetek. Még kapok szabadnapot. A nők évente 3, míg a férfiak 4 alkalommal adhatnak vért. Az egészséges ember számára a legértéktelenebb dolog az az egészség, mindaddig, ameddig nincsen valamilyen baj. Ezzel szemben, hogyha
az ember felelősséggel tartozik magának, akkor pedig rendszeresen eljár valamilyen ellenőrzésre. Na most ezek is ilyen mini ellenőrzések. A véradással tulajdonképpen kapunk egy pozitív érzést, mert másokon segítünk. Tényleg nem banalitás, nem csak szófecsérlés, hanem az adományozott vérrel segítünk azokon, akiknek erre tényleg szüksége van, és akik jóformán vérkészményektől függ az egészségügyi állapotuk és az életük is. A véradást a 20. század elején vezették be, amikor a különböző vércsoportok meghatározásának köszönhetően a donort és a beteget elfogadható biztonsággal lehetett társítani. A lakosság csupán 18%-a vett részt az óbecsei helyi közösségi választásokon. A választási bizottság mára ígért tájékoztatást végül holnapra halasztották a hivatalos eredmények ismertetését. Összesen 82 tanácstag kapott megbízatást, ebből 15-en Bácsföldváron, 12-en Péter révén, 9-en a Milosavodrea helyi közösségben, a többiek pedig az óbecsei városi helyi közösségekben. Knézi Péter, a VMS óbecsei szervezetének elnöke a Pannon RTV-nek elmondta, egyéni jelöltekre lehetett szavazni, ezért egyelőre még nem tudni, melyik pártnak vagy csoportosulásnak lesz többsége a 8 helyi közösségben. A Magyarkanizsai Gyógyfürdő főépületén az új, kétvizes tető már elkészült, folyamatban van az így kapott tetőtér kialakítása. A felújítással is ünnepli az intézmény fennállásának 98. évfordulóját. A tervek szerint jövőre megkezdik a nyitott medencék kiépítését és a konyha felújítását. Annostan az očekuje je svakako rekonstrukcija kuhinje, već shodno zakonima na koji nas obavezuju i u vezi čega smo se obratili resornom ministarstvu kao i Fondu za kapitalna ulaganja, gde nam je obećana pomoć i bez njih ne možemo. A régióban is ismert és elismert intézmény ünnepségén a tartományi egészségügyi titkár a gyógyfürdő jelentőségéről szólt. A tartományi kormánynak, illetve a tartományi jelenlegi hatalmi struktúráknak egy nagyon jelentős fejlesztési tervei vannak ezzel a gyógyfürdővel kapcsolatban, tehát itt terveztünk egy nyílt medence komplexumot, és hát ezt a wellness részét ennek az intézménynek megerősíteni. Az évforduló alkalmával a gyógyfürdő kedvezményekre feljogosító tagsági kártyát ajándékozott támogatóinak és leghűségesebb látogatóinak. Vajdaságban egyre nagyobb hangsúlyt fektetnek a tehetséges gyerekek felfedezésére. A Magyar Géniusz Integrált Tehetségsegítő Program fő célja az együttműködő hálózat kiépítése. Sokfelé mehetünk ebben a foglalkozással, jótékonykodtunk is, és idő, szóval nem unatkozok. Szeretek szavalni. Lehet harcolni, tanulni dobásokat. A Csantavéri Hunyadi János Általános Iskolában 6 tehetségterületet fejlesztenek. A logikai, matematikai, a természeti, a nyelvészeti, a zenei, a testi és a kommunikációs képességekre fektetik a hangsúlyt. A gyerekek érdeklődése, motiváltsága fontos, tehát amennyire a gyerek érdeklődik, akkor a tanár elkezd vele foglalkozni, és hogyha úgy látja, hogy érdemes, akkor komolyabban, akkor emelt óraszámmal, szakkörök keretén belül bővítik az ismeretet. Eddig összesen 11 vajdasági intézmény csatlakozott a Magyarországi Tehetségpont hálózathoz. Januárban a Géniusz Tehetséggondozó Mozgalom keretében 11. alkalommal szervezik meg a fizika-kémia versenyt a Csantavéri iskolában. A rendezvényhez a Magyar Nemzeti Tanács 90.000 dinárral járul hozzá. A kis költségvetés, a kevés eszköz és a gyakori improvizálás jellemezte azt a Bácskossuth-falvi filmes találkozót, amelyen budapesti filmkészítők mellett Bajsáról, Topolyáról, Szabadkáról, valamint Zentáról érkeztek résztvevők. Rázod így, hogy próbáld kitalálni. Foroghat újra? Igen, nézzük meg újra. Forog. Én turbós lámpat. Akkor figyelj! És tessék! Minden forgatásnak megvannak a sajátosságai, a saját íze. Itt most kis tábbal dolgozunk. Mindenki saját erőből, tehát ez nem egy nagyon profi folyamforgatás, de ez az, amit igazán lehet élvezni, mert mindenki belerak, amit tud, amit bír, és mindenki szerelemből csinálja. A résztvevők egy 2 perces, vicces, ugyanakkor horrorisztikus kisfilm anyagát vették fel. Helyszínnek a Bácskossuth-falvi parkot, a temetőket, illetve egy családi ház nappaliát választották.
Hogy Tibi, azért mondja, hogy idén mit kértek karácsonyra? A kisfiának az a célja, hogy az interneten, a közösségi oldalakon karácsonyi üzenetként talán egymásnak az emberek így küldjenek jó kívánságokat idézőjelben. A karácsonyi kisfilmet december közepén mutatják majd be Bácskos útfalván. Szabadka vezetése 2 millió dinárt szánt a városközpont karácsonyi feldíszítésére. Ma kezdték meg a dekoratív világítás elhelyezését a Korzón és környékén, valamint a Matkó-Vukovics utcában. A tervek szerint hasonlóképpen díszítik fel Palicsot és a környező településeket is. A munkálatokat várhatóan hétfőre fejezik be. 17 fiatal vett részt a 20. Tini Ifjúsági Tánczalénekes vetélkedőn Temerinben. A könnyűzenei fesztivált a jelentkezők két kategóriában mérettettek meg. A 13-18 évesek, valamint a 18-25 évesek korcsoportjában. A Tini korosztályban Kurcinák Arnold, ifjúsági kategóriában pedig Milutinovics Olivér lett az első. Bajmok kapjon községi státuszt, ezt szeretné elérni a Szerbiai Egyesült Régiók Politikai Tömörülés Szabadkai Szervezete. A választási stáb vezetője sajtótájékoztatón elmondta, fontosnak tartják, hogy Bajmok után más települések is községi státuszhoz jussanak. A Szerbiai Egyesült Régiók Tömörülés célja, hogy érvényesüljön a decentralizáció elve, választási kampányokban elsősorban erre fektetik a hangsúlyt. 80 esztendős korában Szabadkán elhunyt Barációs Zoltán. A nyugalmazott színész, rendező, publicista, rádiós műsorvezető Nagybecskereken született. Színész volt a helyi Madách Színházban, a Topolyai Magyar Színházban, majd a Szabadkai Népszínházban. Innen vonult nyugdíjba. Számos kötete jelent meg, hangjátékokat írt és rendezett. Több színészi, írói, művelődési elismerésben részesült. Híradónk végén még egyszer legfontosabb híreink egy-egy mondatban. Egyre kisebb az esély arra, hogy december 9-én pozitívan döntsenek Szerbia Európai Uniós tagjelölti státuszáról. Fontos a Szeged-Röszke-Baja vasútvonal újjáélesztése, nyilatkozta Pásztor István tartományi gazdasági titkár. Január 1-től zöld kártya nélkül utazhatnak a szerbiai sofőrök az Európai Unió területén. A szabadkai fiatalok nem elég tájékozottak a HIV vírus terjedésével kapcsolatban. Holnap a közügyekben a Budapesten tartott magyar állandó értekezletről és a délvidéki magyar Golgota megemlékezéseiről számolunk be. A közelképben a sportrajongóknak kedveskedünk, a kőszegi 7. összmagyar nemzeti diákbajnokságot mutatjuk be. További kellemes estét!